Jó napot kívánok! Őri Balázs vagyok, a Monardella öntözés technika vezetője. Ezen a szép őszi napon éppen megérkeztünk megrendelőnkhöz, akitől egy öntözőrendszer építésére kaptunk megbízást. Gyakorlatilag az egész öntözőrendszernek a vízellátását ez az ásódkút biztosítaná. A hátsó sarokban lesz az első szórófej, és ennek a tujasövénynek a vonalába még kettő. Minimálisat kitakarnak ezek a fák, de szemből is ugyanilyen szórófejek lesznek, így az egész felületet szépen beáztatják. Ugyanígy ennek a területnek itt a hátsó végén, itt is egy félkört szórófej lenne, illetve ott egy sarki fej. Itt lesz egy pici szórófej, ami ezt a felületet lefedi. Itt mindenképpen szeretnénk csepegtető öntözést, ugyanúgy, ahogy az összes többi sövénynél is, tehát itt szépen áthoznánk itt a beton alatt a csövet. Ide szintén 4 darab szórófej kerülne, ennek a kis gyakorlatilag négyzet alakú területnek a 4 sarkáról van szó. Ez az utolsó felület a kertben, amit szeretnénk meglocsolni. Ezt igazából kétféle módon lehetne öntözni, az egyik a mikroszórófejek lennének, a másik pedig csepegtető csöves megoldás. Mi az utóbbi mellett döntöttünk. Kipakoltuk a legfontosabb dolgokat, amikre szükség lesz majd az öntözőrendszer telepítésekor. Egy-két dolgot be is mutatnék rögtön, hogy barátkozzunk ezekkel az eszközökkel. Itt van rögtön egy búvárszivattyú. Ez egy Grundfos gyártmány, és ezt kifejezetten ásott kutakhoz, illetve ciszternákhoz ajánlja a gyártó. Ennek a különlegessége, hogy ennek egy aktív vízhűtése van, de ez a típus az ásott kúthoz tökéletesen megfelelő választás. És a szivattyú nagyon fontos tartozéka, ez a vezérlő egység, amely az automata működést teszi lehetővé úgy, hogy egy állandó nyomást tart a rendszerben, így hogyha bárki kinyit egy kerti csapot, vagy pedig kinyit egy mágnesszelep, ez azonnal elindítja a szivattyút, és így emberi beavatkozás nélkül tökéletesen üzemel a rendszer. Az egész öntözőrendszer lelke a mágnesszelep, amit most itt egy osztó egységben látunk, amit itt fogok a kezembe, ez a szürke darab, ez egyetlen egy darab mágnesszelep. Ez egy elektronikusan vezérelhető csap tulajdonképpen. Kap egy impulzust, akkor nyit, illetve amikor ez az impulzus már megszűnik, a vezérlő már nem adja a jelet, akkor lezárja a vizet. Szintén egy fontos elem még talán az esőérzékelő, amiből igen sokféle típust lehet használni. Mi most egy rádiós esőérzékelőt választottunk. Ennek az alapfunkciója mindösszesen annyi, hogy ha esik az eső, akkor lekapcsolja az öntözőrendszer, tehát esős időben ne öntözzön. Itt van maga a vezérlőegység is, ami a jelet adja a mágnesszelepnek. Tehát ezt szépen be tudjuk programozni, ez egy nagyon felhasználóbarát felülettel rendelkező egység, és kapcsolgatja a mágnesszerepeket. Szórófejek is lesznek a kertben, amelyek majd a vízkibocsátásért felelősek, és hát ezekben bizony fúvóka is szükséges. Mi most az MP rotátor fúvóka családot választottuk, hiszen ez az egyik legkorszerűbb, leghatékonyabb fúvóka most a piacon. Kompletten a szórófej ház, illetve a fúvók együtt így néz ki, és hát ebből mindösszesen csak ez a kis felület fog látszódni. Ahhoz, hogy ide eljusson a víz a mágnesszelepектől, természetesen csövek is szükségesek. Ezeket kétféle csőtípus képviseli. A kemény polietilén cső, röviden mindenki csak KPE csőnek hívja, illetőleg a 3 báros 20-as cső, amelynek LPE, tehát lágy polietilén a megszokott elnevezése. Elkezdjük a tényleges munkafolyamatot. Az első nagyon fontos lépés az árokásás, melyet a csőfektetés követ. Miután lefektettük az összes csövet, utána szépen elkezdjük a megszerelését a rendszernek, rárakjuk a szórófejekre az idomokat, illetve összekötjük őket az egész csővezetékkel. De mint minden munkafolyamat, ennek is a lelke a kitűzés és a tervezés, amit egy sarokból indulva kezdünk el. Meglévő gyepfelületeken az árokásást azt kétféle módszerrel végezhetjük.
Gyeptéglázhatjuk a zárkok helyét először, mikor is kisméretű gyeptéglákat szedünk ki, és ezeket a szerelés végeztével vissza tudjuk helyezni a zárok tetejére, így szinte nem is látszik az elvégzett munka. Ez csak kizárólag nagyon sűrűn átszövött és dús gyepeken lehet elvégezni. Jelen esetben jobbnak látjuk azt, hogyha nem foglalkozunk a gyeppel, szépen visszatemetjük és újból befüvesítjük az árkok helyét. A cső fektetésénél nagyon fontos, hogy az adott zóna hosszát, amekkora csövet szeretnénk lefektetni, azt egy mérőszalaggal lehetőleg mérjük le, és csak azt a méretű csövet vágjuk le a tekercsből, amit ki szeretnénk fektetni. Miután levágtuk az adott csőszakaszt, az egyik végét vagy csatlakoztatjuk egy már meglévő idomunkhoz, és úgy tekerjük ki, vagy pedig csak ráállunk, és szépen magunk előtt az egész tekercset ki tudjuk görgetni, így szépen belesimul az árokba, és nem fogunk egy laokoncsoportot alkotni a csővel, ami egyébként gyakran előfordulna. A kertben lévő nagyobb fák és cserjék öntözésére ma már jellemzően csepegtető csöveket használunk, de ugyanez elmondható a virágágyások, évelőágyak, illetve az egynyári virágágyások öntözésére egyaránt. A korszerű csepegtető csövek beépítve tartalmazzák a csepegtető testeket. Ez a típus, amit a kezembe fogok, 30 centinként tartalmaz ilyen kis bucikat, melyeken egy-egy csepegtető nyílás is van. A kezemben lévő típus pontosan 2 litert bocsát ki minden egyes csepegtető testen óránként. Talajfelszínre fektetendőek, egész egyszerűen lenyomjuk a tüskét, amely megakadályozza, hogy jobbra vagy balra elmozduljon a csepegtető csövünk. A szórófejek bekötésére általában lágyfalú polietiléncsöveket vagy speciális fejbekötő csöveket használunk. Most jelen esetben egy lágyfalú polietiléncső, amelyet egyszerű tokos idommal szerelünk. Itt fölhúzzuk a szorítógyűrűt, és szépen teljesen koppanásig benyomjuk a csövet az idomra, majd pedig a szorítógyűrűvel rászorítjuk. Eldöntöttük, hogy amennyiben lehetséges, akkor nem a vezetékes vizet, hanem az ásott kút vizét használjuk az öntözőrendszer megtáplálásához. De most szeretnénk megmérni, hogy milyen mélységben található ez a víz. De ez egy teljesen egyszerű szerkezetet, egy kötél végére kötött bármiféle fémdarab megfelel, függőont is lehet használni. Itt értük el a vízoszlop tetejét, itt most megjelöljük, és addig engedjük, amíg el nem érjük a kút alját. Szépen kihúzzuk a kötelet a kútból, és egy sík felületre bárhova a kertbe ki tudjuk helyezni. Nagyon fontos, hogy nem rakhatjuk le teljesen a kút aljába a szivattyút, hiszen akkor nagyon felszívná az iszapot, legalább egy 60-80 centivel meg kell emelni. A kútgépészet telepítésének egy fontos mozzanata következik, lehelyeznénk a szivattyút a kútba. Elkészültünk a vízgépészeti részével, az öntözőrendszert nyomás alá helyeztük, lenn a kút alján egy búválszivattyú biztosítja számunkra a vizet. Ha jövünk fölfelé, raktunk fel egy elzáró főcsapot, illetve egy kompresszor csatlakozást, amin később majd vízteleníteni tudjuk a rendszert. Egyel följebb helyezkedik el az öntözőrendszer szűrője. Ez megvédi az egész rendszert, a presszkontrollt és az összes többi alkatrészt is a szennyeződéstől. Az öntöző rendszer, egész pontosan a szivattyú automata üzemeléséről a presszkontroll gondoskodik. Ez egy automata átfolyás érzékelő, bármikor nyomásesést érzékel a rendszerben. Tehát ha valaki kinyit egy csapot, vagy elindul egy kör, akkor ez a presszkontroll elindítja a szivattyút is. Felszereltünk egy nyomásmérő órát is, ennek mindösszesen annyi a funkciója, hogy bármikor meggyőződhetünk
az aktuális üzemi nyomásról, illetve esetlegesen, hogyha ez egy alacsony értéket mutat, akkor következtethetünk arra, hogy a szűrőt ki kell tisztítanunk. Kezdődik is az árkok betemetése, miután már öntözőrendszerünk teljesen működőképes. Az öntözőrendszer árkait szépen visszatemettük, az összes szórófej a földben van, még nincsenek benne a fúvókák, a szórófejek tetején még a gyári öblítőkupak van. Nagyon szeretnénk azt elérni, hogy még a fúvókák behelyezése előtt az összes szórófejből és a csővezetékekből az esetlegesen szereléskor bekerülő homok kikerüljön, így egy gombnyomással jelen esetben ki tudjuk nyitni az adott zónát, és szépen az öblítő kupakon keresztül körülbelül egy 20-30 másodperces járatással kimosatjuk az adott zónát. Az adott zóna kitisztítása után csak hozzuk a fúvókákat, szépen az öblítő kupak fogójánál fogva kiemeljük a fúvókacsövet, kicsöverjük az öblítő kupakot, amire már nincsen szükségünk, behelyezzük a fúvókát, nyilván a szűrő résszel lefelé, szépen a menetbe betekerjük, és rögtön a szögét is be tudjuk állítani. Az MP rotátor fúvókáknak egy kis fehér csík jelöli a fúvóka oldalán a fix oldalát, és hogyha mögötte állunk, ennek a fix oldalnak mindig a bal oldalnak kell lennie, és ezt úgy tudjuk beállítani, hogyha az egész fúvóka csövet, a szórófej nyakát tulajdonképpen elforgatjuk, amíg ez a fehér csík a bal oldali fix pont felé nem néz. Ezután majd csak nyomás alatt, tehát működés közben tudjuk hozzáállítani a felső szögállító gyűrűvel a megfelelő szórásszöget. Most jelen esetben nekünk 180 fokot kell, hogy szórjon ez a szórófej. Az esőérzékelők beállításához mindösszesen 2 dolog szükséges. Általában mindegyik típuson van egy olyan kis kalibrált fedőlap, amivel akár 3, illetve jelen esetben 25 mm között tudjuk állítani a csapadék mennyiségét. Célszerűen javasoljuk a félállásban nagyjából 13 mm környékére beállítani ezt az érzékelőt. A másik pedig, hogy milyen gyorsan száradjon ki. Szinte minden típuson van egy szellőző nyílás, és ennek ugye a teljes szabaddá tételével, illetve eltakarásával befolyásolhatjuk a kiszáradás időtartamát. Na, elkészültünk az öntözőrendszerrel, és akkor röviden végigmutogatnám, hogy hogyan is működik, és mik azok a dolgok, amiket tényleg feltétlenül érdemes róla tudni. Ez egy nagyon felhasználóbarát vezérlő. 6 óra 30-ra állítottam reggel az öntözést, hogyha a startidőket beállítottuk, akkor a következő állás, ez a duration, itt a zónáknak a működési idejét, hogy az egyes zónák hány percig működjenek, itt lehet ezt szépen állítani. Ha ezeket is már beállítottuk, akkor a következő állásban lehet megadni, hogy milyen napokon öntözzön. Van ez egy távirányító is, itt az egyes zónákat, most ugye 6-os zónánk nincs, mert 5 kör van a kertben, az 1-es, 2-es, 3-as, 4-es, 5-ös szépen ezzel el lehet indítani. Az 1-es zóna az ott a tujasor mögött, a tujasor előtt lévő szórófejekből áll, a 2-es ennek a növénysornak a bal oldalán, és a tuják felé szól szintén ugyanebben a 8-9 méteres szórási távolságban. A 3-as zóna az itt a diófal alatti területet takarja, és a 4. utolsó pedig ott a hátsó rész előtti kis sávszórófejek, illetőleg van ez a kis pici négyzet itt a ház előtt közvetlenül, azt locsolja. Az utolsó zóna a kertben ez a csepegtetőkör, és hát itt tulajdonképpen látható, hogy a növényzet közé nagyjából egy 60 centis távolságra behúzogattuk a csepegtető csöveket.
Itt helyeztük el itt a pampafű árnyékában, hogy ne is nagyon látszódjon, ugyan zöld a fedele és a gyebbel nem nagyon fog elütni, de mégis itt kevésbé van szem előtte. Ez az egésznek a lelke, ez a szelepdoboz. Ezt akarja gyakorlatilag a mágnes szelepeket, ezen belül lehet őket esetleg szervizelni, hogyha bármi probléma lenne velük, de általában nem szokott ezekkel semmi gond lenni. Egy újabb kényelmi szolgáltatása az öntözőrendszernek ez a földbe süllyesztett kerti csap. Ugye most már nem kell majd hátra menni a hátsó csaphoz, hogyha valamiért itt van szükség a vízre, hanem egész egyszerűen csak fölemeli az ember ezt a fedelet. Ugyanúgy a tömlőkocsit vagy valami bármi más lagot szépen csatlakoztatunk hozzá, és ha kinyitjuk, akkor automatán elindul a szivattyú, és nem a vezetékes víz jön belőle, hanem a kútvize. Még a befejező fázis az még látható is, kollégám éppen szórja a fűmagot itt az árkok tetejére. Ugye mivel nagyon laza volt a gyepfelszín, ezért úgy döntöttünk, hogy nem gyeptéglázunk, hanem inkább felülvetjük az árkokat, és így körülbelül egy hónap múlva ugyanolyan szép zöld lesz, mint előtte volt.